Amikor ide költöztünk 2016-ban, akkor a kert az nagyjából egy üres terület volt néhány gyümölcsfától eltekintve. Azóta eléggé más lett a helyzet. Mondhatni, hogy teltház lett a kertben, és ez annak köszönhető, hogy elkezdtünk saját magunk is szaporítani mindenféle évelő növényeket. Ugyanis, hogyha az összes növényt, ami itt található a kertünkben, meg kellett volna vásárolnom, akkor arra egyszerűen nem lett volna keretem. És azáltal, hogy magunknak szaporítjuk ezeket az évelő növényeket, sokkal gyorsabban, sokkal sűrűbb kertet sikerült csinálni, tehát a pénzünket arra költöttük, hogy új genetikákat, új fajtákat vásároljunk, nem pedig arra, hogy egy-egy fajtából több egyedet vegyünk. Mert ugye akár egy egyedből is el tudunk indulni egy vegetatív szaporítással, és utána a következő években meg tudjuk többszörözni az állományt. Ennek a saját szaporításnak a módszereire szervezünk november 8-án 10 órától egy egész napos műhelyt. Példaként itt van egy kis közösség, amit kialakítottam. Ez a nagy kiszáradt bokor egy fosóka bokor volt, amikor ide költöztünk, de nagyon beteges volt és elpusztult. Egyébként az látszik, hogy már jó pár évvel ezelőtt itt készültem a folytatásra, és itt például ez már egy elég méretes eperfa, ami az ide elszórt gyümölcsök magjából kelt ki. Itt van mellette egy fásdugványról nevelt aranyribiszke, idén már adott termést. Itt van egy picike fekete ribizli, itt egy jósta, saját fásdugványról, egy húsossom, amit magról neveltem, tüskementes szeder, ami itt az ajnövényzetet biztosítja, és ő pedig bújtással lett szaporítva. A másik fő szereplő ezen a helyen, ez a gyönyörűen fejlődő körte oltvány, amit én oltottam tavasszal. Itt látszik az oltás helye. Alatta pedig egy helybe vetett irskörtéből kikelt magonc, ami az alanyként funkcionál. Itt egy egész kis szőnyegnyi magonc volt, és abból a legerősebbet oltottam át a körtére. Akkor itt oregano, gyökérdugványról nevelt torma. Itt volt egy megy, ami sajnos elpusztult az idei év szárazságába. Ezt gyökérsarkként hoztam egy barátomtól. Itt a mellette kis támogató növényként és tetvek megfogására bodza, ami magonc, tehát magról nevelt. Ha érdekel benneteket, hogy lehet a megnévő növényeitek számát megsokszorozni egyszerű módszerekkel, akkor jelentkezzetek és gyertek el a műhelynapunkra. Nem csak a vegetatív szaporítási módszereket, a különböző dugványozási, bújtási és tőosztási megoldásokat fogjuk végigvenni, hanem a magvetésről is fogunk beszélni. Az egész napos program része az ebéd is, illetve ha valaki szeretné, szívesen megosztjuk veletek a növényeinket, amiket szaporítottunk, illetve a magjainkat is, amiknek a magfogásáról minden évben gondoskodunk. Várunk benneteket szeretettel. Na, minden jókat!